Nyom már meg a szelt. Nem hiszem el, bazd meg, nem hallgat rám. Geci, A most Gerire nem nem tudom, hallgat, Geci, nem hiszem el. Fú. Geci, de God damn. neki felbaszol, esküszöm. Béla. Befosok, ha innen felfordul, de csak nem. Hát, geci. Hát, geci. Ne zsal le. Hogy van? Hát, geci. Mennyivel misszelt? 8 pontra? 8 pont. Fajó. Tesó, ne aggódj, veszem az egészet, tehát ez meg lesz, sajnos. Amikor hitel, akkor mondjad, hogy bang! Hát, ezt beszarok. Meg az órásos sósokat. Anyádat! A kurva anyádat! Hát, geci. Hát, geci, mennyire múlt? Itt 8 mennyibe pont. voltam? 1240. Majd visszanézem az rekordot. Hát, bazd meg, geci! Ezt miért nem tudtam már lefele a 930-as lóra, hogy verjem a kurva anyádba azt, te vagy halott gecis nezdek. Büdös kurva anyádat. Nyugi pék. Vasszopó rákos gecis szar. Geci, ez kibélyezik, úgy átnyúlok a képernyőn. Kurva büdös gecis anyádat. Miért nem tudtál 5 pontot menni? Nem tudom. Hát geci, menj már le! Büdös kurva anyádat. Jó, leszarom az order flowchartot, menjen le a gyászba ez a fos. Ja, most 50.500, Igen. vagy 50.000... Mi a faszomról beszélek? 55.550-ben vagyok. Hogy játszon a faszopó idegeimmel ez a rákfejű. Nem. Flash, egy kendőlre flash-aival, most miért nem dobál 100 pontos kendőt lefele? Aha. Trumpot meg fogom gyilkolni ezek után. Vépet már szétszívtam geci idegembe. Nem vagyok függő. Bang! Let's fucking go. Let's go. Yeah. Geci, befosok. Hát geci, egyszer kötöm be amúgy. De szájba baszom, ha nem vesz ki, amikor egyszer kötöm be. Dobjad ki a faszom, vigyél be és menjél fölé. Jó van, ez ennyi volt, hogy a rák enne meg, te agyhalott szar geci istenéje. Hogy a rák enné meg azt, te faszopó agyhalott szar kurva anyádat, te büdös köcsög. 30